Sziasztok! A mai videóban a sokak által ismert és kedvelt magyar lovas képregényről lesz szó. Volt szerencsém magával a rajzolóval, Gyükér Zsófiával találkozni egy interjú erejéig, és ezt szeretném most megosztani veletek. Akkor mesélj egy kicsit magadról, mit kell tudni a képregény megálmodójáról? Miskolcon születtem 1991-ben, kb. 2 éves korom óta rajzolok, főleg lovakat, kutyákat, szeretek embert is rajzolni egyébként, meg a 4 eszembe téma. 2010 óta lakom Kistarcsán, a Szavária Egyetemi Központban diplomáztam Szombathelyen, jelenleg is grafikusként dolgozom. Szofiékat 2012 óta írom és rajzolom. Hogyan született a képregény? Hát nagyrészt személyes élmény szülte Szofiékat. Először így rajzolgattam őket, tehát inkább így papíron firka szinten léteztek, aztán így kitaláltam, hogy meg kellene írni ezt a történetet, és akkor lassan lett belőle képregény, egészen 108 oldalas. És először nem feltétlenül sorozat volt tervezve, hanem ezt meg akartam írni, amit gondoltam, és akkor lassan is sorozattá kinőtte magát, meg egyre több szereplőnk lett. Aztán most itt tartunk. Össze tudnád foglalni röviden, hogy miről szól a sorozat? Sophie és barátai életéről szól, tulajdonképpen, tehát Sophie és ismerősei inkább, de már is sokan vannak, a Hókavölgyi Sportegyesület lovai szerepelnek benne. Nagy részt meg hát ugye Patavölgy lakói is benne vannak, a világbajnokság részében főleg ugye Szeder és Boc ott laknak, de hát inkább ugye Hókavölgy lovainak az életéről szól. Szofiék életén belül így igyekszek bele olyan dolgokat tenni, amit ugye nagy részt személyes élmény szült, vagy ismerőseim is lették, vicces, szomorú, tehát ami így az életben előfordulhat, olyan jelenetek, események vannak benne. És ugye már többen mondták, hogy a Szofiék világa az az emberi társadalomnak az ilyen leképeződése, ilyen emberi dolgok vannak benne, csak hát ugye lovaktól látjuk ezeket, mert hogy csak lovak és pónik a szereplők. Hogyan készül a képregény? Gyakran vázlatolok a történethez ceruzával, grafittal. Rengeteg ilyen vázatom pihen otthon, amit nem láthatunk viszont a filmben, ötletelek, ami eszembe jut, fölrajzolom, párbeszédeket azt ritkán írom föl, tehát akkor is csak ilyen töredékeket, ami eszembe jut, hogy na ez jó lesz, beszélgetés során így kijön, és akkor vagy hazáig megjegyzem, vagy ott helyben, ahol vagyok, fölírom valami papírra, ami nálam van. Maga a képregény úgy készül, hogy bemért oldalakra ceruzával fölrajzolom, szintén grafittal a teljes oldalt, tehát a végleges képet, ahogy én gondolom, azután filztollal kihúzom, és digitálisan egyszerű painttel és photoshoppal színezem. És egyébként az az érdekesség ennek a dolognak, hogy miközben rajzolom is alakul, tehát nem csak a grafit rajznál, hanem még a filztollas kihúzásnál, és itt tudom, hogy másfele néz a szereplő, más lesz a szöveg egy kicsit, tehát az jó ebben, hogy ez végképlékeny, tehát amikor úgynevezett végleges lesz a dolog sem az, hanem akkor végleges, amikor ott látjuk a könyvbe, és ugye megvan maga a történet kiszínezve végleg. Fogható könyv alakban. Kik a szereplők, mit kell tudni róluk? Sofia főszereplője a Hókavölgy sorozatnak, ő egy militáris pónilány. Ő az anyukájával lakik, aki Pipacs, nevelő apukája pedig Atlasz. A párja Nimród, ő szlalomos, és hát ugye nagy részt a Hókavölgyi Sportegyesület lovai a szereplők. A párom közül például Pufka, aki bohóc póni mutatványos, Ozila társa, tehát nem a párja, hanem a társa, mutatványos társa, ugye szintén hát mutatványos, Emilke a párja, aki a menedzser segéd, a Juhar a menedzser, még néhány szalomos, ugye Tejfolt, Sólyom, Nóz, vele még a Hókavölgy sorozatban nem találkoztunk, militarisok közül még Minát ismerhetjük, Andrét, mutatványosok közül még Dorina, és a 3 Grácia, így hívjuk őket, ugye Tiara, Diara és Kiara.
Ő is HSE-tag, ő még nem szerepelt ugyan a Hókavölgy, de Tornádó ugye világhírű mutatványos, ő egyébként egy trízló, nagyon szép magas fekete, ő a Pixi párja, Pixi mutatványos edző, a másik mutatványos edző pedig Serafina, és hát a síkfutók közül az edző, a síkfutó edző a Szikla, és a síkfutók még Játszint, Polek, a militári edzőknek kihagytam, ő a Rodion. Egyébként azt kell tudni, hogy ők folyamatosan bővülnek, tehát 2016 elején több mint 50 szereplőnk volt. Tehát ugye mindig bővül egyébként a társulat, és nem csak a Hókavölgy Sportegyesületnél, hanem egyébként a könyvbe is. Tehát ugye akkor Patavölgyből ismerhetjük Szedert és Bodzát, akik ikrek, ők ugye Pufkával nagyon jó barátnők már egy ideje. Beleírtad a saját magadat a történetbe. Van-e olyan karakter, akit magadról formáltál meg, illetve akivel legjobban tudsz azonosulni? Sofit saját magamról mintáztam, ugye militáris póni és egyben a főhős. Pipacsi az anyukám. Több szereplő van egyébként, akiben én benne vagyok. Ugye Serafinába is jutott belőlem, és az apró Pufkába is, csak ugye más-más oldalon, tehát Terában inkább ez a komolyabb egyéniség, bár ő is tud bolondozni, de ugye inkább visszafogja magát. Pufkát, ő pedig ilyen teljesen ilyen bolondos, kis vidám, játékos pónilány. Tehát ő, amikor így elengedem magam, meg tényleg ez a gyermekibb oldal. Mit tartogat a jövő? Milyen nagyra törő terveid vannak a képregénnyel kapcsolatban? Szeretném majd Szofiékat minél tovább folytatni, írni a történetüket. És igazából remélem majd, akik olvassák, azok a gyerekek is szívesen továbbadják, vagy esetleg felnőttként is tovább olvassák. Mert hát van olyan, aki felnőttként is ezt folytatja. Tehát igazából szeretném minél több emberhez eljutatni. Hol lelhetők még fel a Hókavölgy szereplői? Hókavölgy szereplői van a kezemben, de majd nem sokára mindjárt belelapozunk. A Shiny és Alex, tehát Shiny and Alex nevű szórakoztató magazinban láthatóak, Sophie és Hókavölgy kártyajáték néven. Most a Hókavölgy kártyajátékról azt kell tudni, hogy ugye gyűjthető, tehát minden részben van ebből, és mindig különböző szereplőkről van 2-2 lap, és hát a legfontosabb lap, ugye a Hókavölgy az a legelső részében volt a Shiny and Alexnek, ez itt a kezemben ez a második. Ez pedig itt, ez a legelső, ők ugye áprilisban jelentek meg, bennük laknak még Sophiék. Egyébként Sophie és Shiny, ők unokatesók, csak ezt kevesen tudják. Ugye Shiny és Alexik Patavölgyben laknak egyébként. És akkor itt látszanak egyébként a kártyák mindig, amelyik éppen benne van, az ott szerepel a címlap alján, amelyik szereplőt benne láthatjuk. Mit tartalmaz még a magazin? A Shiny and Alex magazinban van pár oldalas képregény és Shiny-ékkal, mókás rejtvények, kis ismeretterjesztés, és ugye a képregényekben nagy részt Patavölgy, illetve majd a harmadik résztől belép néhány Hókavölgy szereplő is, de ugye nagy rész Patavölgy lakói szerepelnek benne. A címadó szereplők nevezzük így őket, Shiny és Alex. Shiny ő egy pónilány, aki nagyon tetszik Alexnak, és hát Pinky pedig Maxnek tetszik, aztán ebből mindig vannak ilyen kis vicces szituációk, hogy versengenek a fiúk, meg hát mindenki éli a kis életét, és akkor ezzel szórakoztatja a közönség, meg egymást képregényen belül. Sokféle rejtvény van benne, és igazából az is a lényeg a rejtvényeknek, amellett, hogy hát ugye cukrikát most nevezzük így őket, hogy sikerélmény orientáltak. Tehát, hogyha például leül vele a gyerek otthon, vagy felnőtt, akárki kezébe veszi, akkor alapvetően olyan rejtvények, hogy meg tudja fejteni, tehát nincsen olyan élmény, ez neki most nem megy, és én alapvetően úgy gondolom, hogy ez fontos, ez a sikerélmény. Meg hát remélhetőleg tetszik is neki, amit lát, színes fiúknak, lányoknak is szerintem jó lehet. Sokféle rejtény van benne, sokféle színvilággal. Hol lehet megtalálni még ezeket a köteteket? Hol keresse az, aki most szeretné elkezdeni olvasni? A lóbarátokat a Lapu BT-től lehet megvásárolni, a Sophie Sztorikat pedig a Napraforgó könyvkiadótól. Negyedévente jelenünk meg. A Hókavölgyből mindig éppen az aktuális rész, az Immedio és Relay
újságárus üzletek polcain található meg 3 hónapos szakaszokban. Tőlem, mint kiadótól szintén megvásárolható, előfizetésre is van lehetőség. Erről bővebb infót üzenetben tudok adni a shinyandalex@gmail.com címen, vagy Facebookon, a Shiny and Alex oldalunkon. A könyvekben a képregényes rész utáni egyik oldalon is látható a tájékoztató az adatlappa, legalábbis a Hókavölgy könyvekben, tehát amik most kerülnek és kerülnek majd kiadásra. A Shiny and Alex szintén az Inmédió és Relé újságárusoknál kapható, ennél még nincs lehetőség előfizetésre, viszont szintén tőlem, mint kiadótól beszerezhetőek az előbb említett elérhetőségeken. És ami még fontos, a Nagy Lovas Kft-nél a felsorolt összes kiadvány megtalálható. Rendelhetőek webben is, az üzlet webshopjából, de személyesen is megvásárolhatóak a Budapest Kőbányai út 41 percé alatti üzletükben. A képregény mellett miken dolgozol még? Jelenleg a Pillanat Nyugalom című grafikus sorozatomon dolgozom, amikor időm engedi, hogy ez változó, hogy mikor van, mikor nincs. Ennek az a lényeg ennek a Grafit Ló részlet sorozatnak, hogy a lovakat, de főleg ugye a részleteiket jelentem meg abban az egy pillanatban, amikor éppen nyugodtak. Hát ugye róluk tudni kell, aki már rajzolt élőben lovat, meg hát aki közöttük mozog, hogy szinte nem maradnak soha nyugodtan. Most én azt az egy pillanatot szeretném megörökíteni ezeken a képeken, amíg nyugtalan vannak. Tehát ez azért lényeges, mert én magam is akkor rajzolom őket, bár az állapot nem túl gyakori, amikor én magam is teljesen relaxált és nyugodt vagyok. Tehát ez van a lényege, hogy ez így megjelenjen a képeken. Ez ilyen nagyon, nagyon belső dolog nekem, tehát nem szimpla kép lemásolás, hanem én magam is megpróbálom átélni azt a nyugodt állapotot. És egyébként, amikor nem ezen dolgozom, nekem rengeteg megrendelésem van, emberportré, kutyák, mindenféle témában dolgozom. És az előzőről mondtam, hogy grafitrajzok, most a megrendelések között is van rengeteg grafittal készített rajz, de amikor színesben dolgozom, akkor pasztellel és akvarellceruzával dolgozom szárazon, tehát ez egy vegyes technika, és ritkábban akvarellel is szoktam festeni, tehát nem a ceruzát vízezem fel, hanem magával a festékkel. Azt is szeretem, csak az valahogy ritkább. Akkor ennyit gondoltam volna ebben a videóban. Nagyon szépen köszönöm, hogy válaszoltál a kérdéseimre. Köszönöm szépen és a meghívást, és a figyelmet. Örülök, hogy itt lehettem. Sziasztok!